Hogy gyorsabb a gépet. Beszélj csak nekem. Elvileg, ha bele tudom tenni, akkor bele tudom. Mi ez a fej? És most kiveszem, hogy beleteszek helyet, szerintem. Mennyivel ez jó ható? Na, bejöttek hozzá. Úgyhogy passz. Jaj, de édes vagy egy, de a telefonomat ne edd meg. Jaj. És hogy jó lett bele. Bogi, Igen? szerinted ez egy forma? RAM? Nem tudom. Nézd meg, oda van ráírva, hogy DDR1, Hol? DDR2. Szavakról nem tehet. Várjam, a fiacskádat üzenni. Az csak... Ó, ez fájt. Ez az 512-es. Ó. Miért veszekszel velem? Miért? Kukut. Gálkő. Kukut. Na, hova van ráírva, Gabi? Bogi? Várj. Na, szó. De már az előbb kérted, de nem adtól le.